Felsőbányai utcán vagyunk, ami a történelmi városközpontból indul értelemszerűen Felsőbánya felé. És hát ez talán az egyik leghangulatosabb, ilyen nagyobb utca, ami valamennyire megtartotta a régi arculatát. Itt pont egy érdekes helység mellett vagyunk, a pálinkázó, tehát itt pálinkát főznek, és a belső udvaron nagyon szépen ki van képezve, tehát lehet fogyasztani is. Elől ugye látszanak már a hegyek, hiszen Nagybányanak az az egyik jellegzetessége, hogy körbe van ölelve hegyekkel, és rövid időn belül csodálatos hegyvidékre lehet elérni. Emiatt is kedvenc síhely sokaknak. Főleg az utóbbi években kiépítettek újabb sípályákat, úgyhogy messze földről jönnek hozzánk sízni. Tényleg pár perc és ott lehetünk a sípályákon. Az az érdekes a Felsőbányai utcában, hogy két templom is található ebben az utcában. Előttünk van az evangélikus templom, ami 1910-ben épült, és nagyon ritka, hogy Erdélyben egy templom szecessziós stílusban épüljön, de a messzebb látható templom is, ami görögkatolikusnak épült, most ortodox, de az is szecessziós stílusban épült. És ez egy nagyon különlegesség, hogy egyrészt, hogy ilyen ebben a stílusban templom, és hogy egy utcában kettő is. Az evangélikus templom egy nagyon, nagyon hangulatos kis templom. A torony nagyon érdekes, nem veszik észre az egyszeri látogató, de ha jobban megnézzük, akkor szűkül felfele, és ez azért van, hogy tűnjön magasabbnak. Ó, hát előttünk a cinteremnek nevezett terecske, nem is épp olyan kicsi terecske, de mindenképpen Nagybányának talán a leghangulatosabb része. Előttünk a Szent István torony Nagybánya jelképe. Az az érdekesség a cinteremben, hogy akkor számolja meg, hány templom van és volt itt összesen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tehát a tér és a tér mellett összesen 6 templom volt. Jelen pillanatban 3 van. A hajdani Szent István templom, aminek csak a tornya látszik. A jezsuiták, mikor megérkeztek Nagybányára az ellenreformáció hatására, akkor felépítették az előttünk lévő Szent Háromság templomot és a rendházat, az iskolát, a jezsuita rendházat. A többi templom, tehát a jelenlegi templom előtt látszik egy ilyen beton üveg megoldással a Szent Márton templom nyomai, és itt előttünk látszik egy sík, ez a Szent Katalin templom nyoma. Tehát igazából a középkorban, vagy mikor már megépítették a Szent Háromság templomot, 4 templom volt. A romos Szent István, Szent Katalin, Szent Márton, Szent Háromság. A cinterem sarkában az ortodox templom látható. Régen az iskolának volt a torna terme, abból alakították ki templomnak, és ez a mai formája. És még van egy templom, amit majd később egy másik terecskén fogunk látni, az a cinterni Szent Miklós templom. Ezért mondtam, hogy összesen, ha jól számoltam, 6 templom van egy nagyon-nagyon szűk városrészen. A város több pontjára kihelyeztek ilyen emlékképeket, tartókat, amelyek azt a szöget mutatják, ahol a műalkotás született, zomántozott kerámia, tehát a festmény reprodukálva van ezeken a kerámia lapokon. A múzeum értelemszerűen a Nagybányai Festőiskola műveit tartalmazza, tehát a képtárnak a nagy része, hát kizárólag a nagybányai művésztelep alkotásai. Hozzá kell tenni, rengeteg műalkotás van még raktáron, tehát a kiállítás az csak egy viszonylag kis része az anyagnak. Ez is egy nagy Oscar festmény az akkori városképről. Hál' Istennek még nagyjából minden megvan. Ismét a főtéren vagyunk,
Hát a főtér legjelentősebb épülete a hajdani Szent István szálló, amit látunk. 1910-ben épült, a város építette meg. Hát ez volt a város központja, a kulturális és a szórakozás, a kikapcsolódásnak a helyszíne. Ugye szálloda, vendéglő, kávézó, kiállítóterem. Itt volt a művészeknek a kedvenc találkozó helye, a Berger cukrászda. Ott látható is egy olyan zöldes felirat, ott azt írja, hogy új Bergeráj. Egyik főtérfesztivál alkalmával nyitottuk meg, és szerveztünk ott kiállítást. Sajnos bent nincs semmi. Észak irányban nyílik a Híd utca, a református templommal, a debreceni református nagy templomnak hoz hasonlít, a legisabb a tornya, ott persze 2 van belőle, de szinte megegyezik építészetileg, és hát a festőknek a kedvenc motívuma volt, tehát ami a leginkább megjelenik a nagybányai művésztelep alkotásain, az a református templom. Ez a Zazar, tehát a folyó vagy patak, vagy kinek mi. Erre a névre pedig nincs magyarázat, hogy honnan ered. Több valószínű, hogy szláv eredetű név. És érdekességképpen Nagybánya első említése 1327-ben, mint Zazarbánya. A Telekiház mai nagybányai magyar közösség egyik fő kulturális központja. Hát a házról azt kell tudni, hogy gróf Teleki Sándor nagybányai lakóháza. Gróf Teleki Sándornak nagyon kalandos élete volt, hát erről önmagában hosszú ideig lehetne mesélni. A lényeg az, hogy 48-as szabadságharcos volt, kolozsvári születésüként került 17 esztendei számüzetés után Nagybányára, illetve Koltóra előbb és aztán Nagybányára. Petőfi barátjaként ismerik leginkább, hiszen Petőfi és Szendrei Júlia nála töltötték a mézesheteiket, de hát azon kívül Európa számos nevezetessége és jeles személyisége sorolható az ő nagyon közeli szellemi társai és barátai közé. Ezt az épületet idősebb korában építette, a kiegyezést követően került haza Erdélybe és Koltóra, majd amikor már idősödő családapaként úgy gondolta, hogy a fiaira hagyhatja a birtokonyját, akkor költözött ő be a városba, ahol azelőtt is ismerték, tisztelték, itthon volt a városban is, és ahol megvásárolta a régi fasoron egy öreg épületet, illetve hát akkor egy jóval csendesebb telket, hiszen ez még akkor ugye a külváros peremeinek számított, és felépítette ezt az épületet, amelyben most is vagyunk. Most pedig elhagyjuk a Teleki Magyar Házat, és folytatjuk városnéző utunkat a úgynevezett Klastromlét felé, majd útba ejtjük a művésztelepet. Sőt, a ligetet is meglátogatjuk, a város központi parkját úgymond. Előttünk lesz a Klastromlét, ami a nevét onnan kaphatta, hogy valamikor, de nincs róla írásos említés, hogy valamikor egy kolostor lehetett itt. De ami az érdekesség benne, vagy a szépsége inkább, hogy a Nagybánya kedvenc, vagy kedves hegyei innen látszanak, ugye a Virághegy, ami a gesztenyefáknak az otthona, Szűzkőhegy, vagy Kőhát, oda a ligetből lehet felmenni, akkor a Szűzkő és a Virághegy közötti völgyben van a Fokhagymás völgye, a rét végében pedig a Néprajzi Múzeum látható, tulajdonképpen nyári színháznak épült, de hát átalakították a kommunizmus idejében, és akkor a Máramaros megyei Néprajzi Múzeum. A háttérben pedig a Virághegy alatt a skanzen látható, nagyon gazdag falumúzeum, inkább a máramorosi falvak jellegzetes faházai, például a templom is, az ide van hozva kékes orosz faluból, tehát le volt bontva és összeállítva itt ismét, az 1700-as években épült
templom, csak hogy ide hozták a skanzenbe. Bal oldalt ezek nagyon hangulatos kis kastélyszerű polgári házak. Itt a művészeti iskola, tulajdonképpen a nagybányai művésztelep megszűnése után, tehát ez a második világháború évei, utána a művészeti nevelésnek tulajdonképpen ez az iskola adott otthont. Na most megérkezünk a ligetre. A liget az magyar irodalomban Tersánszky Józsi Jenő Félbolond című regényében van legjobban leírva. Az akkori hangulatos világot mutatja be, amiket főleg a művészek tették hangulatossá, és a vendéglő lármája. De minden esetre a nagybányaiak egyik közkedvelt helye, és hát nekem is, mint gyerek, úgymond játszóterem volt, hiszen a tömbházak közül jó volt ide eljönni. A liget végébe a hegy, a Kőhát, vagyis a Szűzkőhegy alatti dombot Jókai dombnak nevezték, vagy nevezzük most is. Mikor Jókai meglátogatta Nagybányát, itt is járt, és akkor innen a Jókai domb elnevezés, ahol tulajdonképpen az első művészeti momentum történt meg, ugyanis Hollósiék, mikor elkezdtek járni Nagybányára, és úgy megalapították a Szabad Festőiskolát, ott rendezték be az első úgynevezett műtermet, ami egy fásszín volt, de hát kellett valamihol elkezdeni, majd sok idő eltelt, miután a város megépítette a műtermeket a mai művésztelepen, vagyis az akkori és mai művésztelepen. És a gyerekkorom másik fontos helyszíne a Krisztus király templom, ami az is nyári színháznak épült, de a háború után végül az ide telepedett szalézi rendnek lett a rövid ideig a templom. Azért is kedves számomra a templom, mert az egyik oldalsó oltárképén a nagymamám is szerepel, tehát nagymamám is beállt a kompozícióba, és apukám pedig ilyen kisrácként is meg van örökítve. Úgyhogy ezért is szeretünk ide járni, és rá pillantani a festményre. Hát a művésztelep előtt megyünk el. Az elmúlt években lett felújítva, ami elég nagy közfelháborodást is váltott fel ki, mert hát ugye mindig a modern és a hagyományos ütközik, és az építtetők, építészek valami újabbat ma itt akartak. És hát a régi hangulatát az épületeknek, a műtermeknek megváltoztatták, de hát végső soron egy jó dolog lett, mert fel van újítva, egy kortárs mai művészeti tér lett, és azóta pedig rengeteg rendezvénynek, nem csak művészeti rendezvénynek, mondjuk jazz koncert is volt az udvaron, a ligetben, tehát mindenképpen egy dicséretes dolog, hogy ismét működik a művésztelep. Ez a főépülete, ahol van a kiállítóterem. Ez mikor este van, akkor nagyon színesen világít, érdekesen. Ez a Hollósi terem, ez a Torma pavilon, Torma János is volt az egyik alapító. Most éppen egy rangos grafikai kiállítás van, a Walter Frigyes emlékkiállítás. Most pedig egy hosszú és fagyos és fényes séta után menjünk egy melegebb helyre, hogy együnk is valamit.